Üdvözlöm Önöket, Nemeskéri Réka vagyok, a Hotel Castello Siklós értékesítési vezetője. Engedjék meg, hogy bemutassam Önöknek szállodánk első emeleti családi lakosztályát, melyet kifejezetten lánygyermekes családok részére terveztünk. Tartsanak velem! A 45 négyzetméter alapterületű, 2 légterű lakosztály akár 4-5 fős családok számára is kényelmes elhelyezést biztosít. A rózsaszín árnyalatú textíliák és bútorok között a kislányok igazi hercegnőnek érezhetik magukat. A lakosztály hálószoba részében külön televízió és kihúzható kanapé is megtalálható. A fürdőszoba minden lakosztályunkban káddal és zuhanyzóval is ellátott. Látogassanak el hozzánk, és élvezzék a családi wellness élményt, a színes játszószobákat és számos gyermekbarát szolgáltatásunkat. Szeretettel várjuk Önöket!